Budapesten csökkentek az albérletárak februárban. Ez a heti autózós, és ezzel jelentkezett az ingatlan.com 2 nappal ezelőtt. Én szerintem, rámutatok nektek egy érdekes egybeesésre, én szerintem az albérlet piacon kicsiben pontosan az történik, mint hosszú távon az eladó piacon fog. Tehát a múlt ősztől kezdve egy folyamatos áremelkedés mellett a piac februárban elérte azt a maximumot, amit még a albérlők, a jelentő albérlők meg tudtak vagy meg akartak fizetni, és februárban ez a trend úgy néz ki, hogy megfordult. És bár országos szinten 0,2%-os emelkedés volt, ami nagyjából nullának számít, de Budapesten 0,4%-os csökkenés volt az albérletpiacon. Tehát szerintem elérte a piac azt a maximumot, amit ki lehetett belőle sajtolni, és rájöttek a bérbeadók, hogy most már el kell kezdeni finomítani akár csak 10 vagy 20 ezer forinttal ahhoz, hogy ki tudják adni az ingatlanukat. Én szerintem pontosan ugyanezt fog történni a lakáspiacon, illetve a házpiacon is, tehát eladói piacon. Tehát elérünk egy bizonyos szint után, elérünk egy olyan maximumot, amikor elkezd bővülni a kínálat. És amint elkezd bővülni a kínálat, az azt fogja mutatni, hogy a kereslet már nem tudja olyan tempóban felvenni az ingatlanokat, mert túl drágának számít, vagy egyszerűen kiárazódnak a piacról. De vannak olyan helyzetek, lásd, tökéletes példa rá, a budapesti panelpiac. 1 millió forint per négyzetméter alatt lassan nem lehet az értelmes kerületekben pannellakásokat venni. Persze Csepelen még 6-700 ezerért, vagy mondjuk nem tudom, Kispest külsőn biztos lehet 7-800 ezerért, de mondjuk egy 13. kerületben, egy 14-ben, egy 15-ben, egy 3-ban, egy 4-ben nem lehet 1 millió forint alatt négyzetméterét megvenni egy rendes panellakásnak. Ez egy idő után, tehát konkrétan megfizethetetlenné válik. Abból kell kiindulni, hogy ez a piac is meg fog egy idő után állni, mert nem fogják tudni az emberek megfizetni. És ugye most sajtóból mindenhonnan folyik ez a 14-17%-os áremelkedés. Nem, ezt én továbbra is túlzónak tartom. Én azt mondom, hogy azért írja le az egyik sajtó, mert leírja a másik sajtó, meg leírja a harmadik sajtó. Tehát, hogy igazából egy valaki kitalálta ezt a számot, és ezt folyamatosan átveszi mindenki. Ez nyilván pumpálja egy picit a piacot. Én nagyon bízom benne, hogy azért ennek lesz egy kis megtorpanása, és egyébként a januári-februári tranzakciós számok sem feltétlenül azt mutatják, hogy ilyen hú de nagy dolgok folynak itt a piacon. Aztán tényleg elérhetjük a 150 ezret, mert fel lesz odáig fújva, de egy év alatt 14-17% az egy nagyon magas szám. Én azt mondom, hogy 10-12, maximum 15-ig lehet, hogy eljutunk. Bizonyos területeken biztos lesz 20 is, de ez részletkérdés. Az átlag az 10-12%-kal, még azt is soknak találom, tehát egy év alatt 10%-ot nőjenek a lakásárak, az egy irdatlan nagy szám, de ha ez benne van, akkor legyen. Akkor ezzel együtt lehet élni, akkor azt mondom, hogy ez egy ilyen helyzet, amikor idáig nőttek föl, rendben van. Ugye tavaly is megvolt egy komolyabb árnövekedés, de ennek meg kell előbb-utóbb történnie. És szerintem most az albérletpiacon elértük a csúcsot, ez volt a február, innen kezdve vagy stagnálás, vagy egy enyhe csökkenés következik, ugyanez meg lesz a lakáspiacon is. Az, hogy mikor, meg hogy milyen számon, ezt nem lehet előre tudni. Lehet, hogy ebbe az évbe, akár ősszel, lehet, hogy csak jövő tavasszal, vagy jövő nyáron. Lehet, hogy kormányváltáskor, amikor eltörölnek olyan dolgokat, amik most futnak, és esetleg összeomlik egy picit ez a fajta, akár az új lakások támogatása, az 5%-os áfa, valamilyen olyan támogatás, amivel rengeteg ügyfél kiesik, hirtelen elkezd nőni a kínálat. És csak akkor fogsz tudni eladni, ha az alá, a kínálat alá fogsz menni, ami neked a közvetlen konkurenciád. Tehát mondjuk az adott környékeden lévő ugyanolyan lakások, vagy hasonló lakások hasonló állapotban, mint a tiéd. Akkor fogod tudni eladni, ha a többiek alá mész egy icipicivel. Meglátjuk, hogy ehhez mennyi idő kell, meg milyen szintű áremelkedésen fogunk még átmenni, de ez biztos, hogy ez meg fog történni. Tényleg az csak a kérdés, hogy mikor, mennyi százalék után, meg mennyi idő után fog ez megtörténni. Ez nem jelenti azt, hogy ezt ki kell várnod. Mert ha most van X összeged, akkor lehet, hogy ez az egész, amikor megtörténik, mondjuk 2 év múlva, mondtam egy számot, akkor már 10-15%-kal följebb lesz a piac. Akkor miért is vártál? Tehát nem kell várni. Ha van most egy összeged, amit el akarsz költeni, mert albérletbe laksz, akkor érdemes most venni, tovább kell lépni, hogy ne az albérleti díjat fizet, hanem a törlesztőt. Most, hogyha ilyen 6-6,5 között kapsz egy THM-et egy rendes hitelnél, az jónak számít, aztán, hogyha esetleg 3-4-5 év múlva lesz olcsóbb, akkor majd kiváltod, mert igen, erre is van lehetőség, ki lehet váltani a meglévő hiteleket. Tehát abból kell kiindulni, hogy minden jobb annál, mint albérleti díjat fizetni, inkább fizesd a saját törlesztődet, az előbb-utóbb a tiéd lesz, ha szerencséd van, még elő is tudsz törleszteni, vagy ilyesmi. De abból indulj ki, hogy legalább akkor már a sajátodat fizeted. Úgyhogy nem tudjuk, hogy meddig fog emelkedni, de az biztos, hogy előbb-utóbb meg fog állni. A 14-17% továbbra is túlzó, meglátjuk, hogy kinek lesz igaza, majd
nem tudom, fél év múlva, vagy egy év múlva, majd beszélgetünk erről is. Addig is, ha egyébként bármi kérdés felmerül, nekem nyugodtan megírhatjátok, én meg fogom nektek válaszolni, akár itt videóba, akár üzenetbe. Általában egyébként üzenetbe szoktam, ilyen napi egyszer-kétszer kapok kérdéseket, csak azokat gyorsan megpötyögve megválaszolgatom, vagy e-mailbe megválaszolgatom. De ha olyan, ami fontos téma, és szerintetek érdemes róla beszélni műsorban, akkor be fogom emelni műsorba. Vigyázzatok magatokra, sziasztok!